I. és Gyula. Egy mondat a zsarnokságról. Hol a zsarnokság van, ott zsarnokság van. Nem csak a puskacsőben, nem csak a börtönökben, nem csak a vallató szobákban, nem csak az éjszakában kiáltó őrszavában. Ott zsarnokság van. Nem csak a füstsötéten lobogó vádbeszédben, beismerésben, rabok fal morzejelében, nem csak a bíró hűvös ítéletében. Bűnös! Ott zsarnokság van. Nem csak a katonásan pattogtatott vigyázban, tűzben, a dobolásban, s abban, ahogy a hullát gödörbe húzzák. Nem csak a titkon felnyílt ajtón ijedten besurranó hírekben, a száj elé hultan pisztjelző ujjban. Ott zsarnokság van, nem csak a rágyszilárdan fölrakott arcvonásban, s e rácsban már szótlan, vergődő jajsikolyban, a csöndet növelő néma könnyek zuhatagában, kimerett szembogárban, ott zsarnokság van. Nem csak a talpra álltan harsogott éjjenekben, hurrákban, énekekben. Hol zsarnokság van, ott zsarnokság van. Nem csak az ernyetten tapsoló tenyerekben, Kürtben, az operában, épp oly hazug harsányon zengő szoborkövekben, színekben, képteremben, külön, minden keretben, már az ecsetben. Nem csak az éjben halkan sikló gépkocsi zajban, s abban megállt a kapuajban. Hol zsarnokság van, ott van, jelenvalóan mindenekben, ahogy rég Istenet sem. Ott zsarnokság van, az óvodákban, az apai tanácsban, az anya mosolyában, abban, ahogy a gyermek idegennek felelget. Nem csak a szöges drótban, nem csak a könyvsorokban, szöges drótnál jobban butító szólamokban. Ott van, a búcsúcsókban, ahogy így szól a hitves, mikor jössz haza, kedves. Az utcán oly szokottan ismételt hogy vagyokban, a hirtelen puhábban szorított készfogásban, ahogy egyszer csak szerelmed arca megfagy, mert ott van a légyodban. Nem csak a vallatásban, ott van a vallomásban, az édes szó mámorában, mint légy a borban. Mert álmaidban sem vagy magadban. Ott van a nászi ágyban, előtte már a vágyban. Mert szépnek csak azt véled, mi egyszer már övé lett. Vele hevertél, ha azt hitted szerettél. Tányérban és pohárban, ott van az orban, szájban, hidegben és homályban, szabadban és szobádban. Mintha nyitva az ablak, s bedől a dögszag, mintha a házban valahol gázfolyás van. Ha magadban beszélsz, ő. A zsarnokság kérdez. Képzeletedben se vagy független, fönt a tejút is már más, határsáv, hol fénypásztáz, aknamező, a csillag kémlelő ablak, a nyüzsgő égi sátor egyetlen munkatábor. Mert zsarnokság szól lázból, harangozásból, a pubból, kinek gyónol, a prédikációból, templom, parlament, kínpad, meg annyi színpad. Hunyod, nyitod a pillád, mind azt tekint rád, mint a betegség. Veled megy, mint az emlék, vonat kereke hallod, rab vagy, erre kattog.
hegyen is, tenger mellett be ezt lehelled. Cikáz a villám, az van minden váratlan zörejben, fényben, a szívhökkenésben, a nyugalomban, bilincs uralomban, a zápor zuhogásában, az égig érő rácsban, a cellafal fehéren bezáró hóesésben. Az néz rád kutyát szemén át, s mert minden célban ott van a holnapodban, gondolatodban, minden mozdulatodban, mint víz a medret követed és teremted. Kémlelődsz ki körből, ő néz rád a tükörből. Ő les, hiába futnál, fogoly vagy, s egyben foglár, dohányod zamatában, ruhád anyagában, beivódik, evődik, velődik. Eszmélnél, de eszme csak övé jut eszedbe. Néznél, de csak azt látod, mit ő eléd varázsolt. S már körbelángol, erdőtűz gyupaszálból, mert amikor ledobtad, el nem tiportad, s így rád is ő vigyáz már, gyárban, mezőn, háznál, s nem érzed már, mi élni, hús és kenyér, mi szeretni, kívánni, karod kitárni. Bilincseit a szolga maga így gyártja, s hordja. Ha eszel, őt növeszted, gyermeked neki nemzed. A zsarnokságban mindenki szem a láncban, belőled bűzlik, árad, magad is zsarnokság vagy. Vakontként napsütésben, így járunk vaksötétben, s feszengünk kamarában, akár a szaharában. Mert ahol zsarnokság van, minden hiában, a dal is az ilyen hű, akármilyen mű. Mert ott áll eleve sírodnál, ő mondja meg, ki voltál, porod is neki szolgál.